Na, újra itt vagyunk. Itt van a Wolfenstein Old Blood, és ott fejeztük be, hogy ugyebár Wesley meg Blazkowicz meg akartak szerezni egy dokumentumot, ami elvezet Deadsednek a földi szállására, de elkaptak minket, Blazkowicz kiszabadult, viszont ahhoz, hogy megszökjünk a Wolfenstein kastélyból, ahhoz meg kell találnunk Wesleyt, és gyakorlatilag Blazkowicznak van egy terve, most mondta az előbb, csak pofáztam, hogy a Wolfenstein Kidbe bemegy, és akkor onnan menti ki. Na már most ahhoz, hogy bejussunk a Wolfenstein Kidbe, két oldalról, mind a két oldalt van egy kar, ami nyitja azt a baszott nagy ajtót. Azt ott a jobb oldalt van, a lépcsőnél. És utána már a Wolfenstein Kidbe vagyunk. Hát, hogy sokakat őrít az, hogy én mindenfélét keresgélek, de kell a muníció. És hát akkor menjünk át a túloldalra, azért fogunk ott kezdeni, mert egyébként igen, tehát ide kell bejönni. Ezt kell kinyitni, két oldalt van egy rohadt nagy zár, azokat ki kell nyitni, és most az egyikbe fogunk menni. Véleményem szerint az egyszerűbb megoldást csináljuk elsőre. A legtöbben fordítva csinálják, de higgyétek el, szerintem ez is sokkal jobb. Vízbe, igen, tud úszni Blazkowicz. Igen, bocs, hogyha szifugok meg fújmazor, csak megfáztam. Gondolom hallatszik is egy picit. Itt most átváltok erre jó kis hangkompletot pisztolyra. Na, ezekkel vigyázni kell. Be is vettem a nehéz tüzérséget. Ez viszonylag könnyű volt, de lesz ennél nehezebb is. Ez már nem volt olyan sima, de voltam. Jéj! Látjátok, nem akar olyan könnyen meghalni. Itt vagyok.
És itt nyitjuk. Mondtam, hogy ez egyszerű megoldás. Ez. Már csak egy van. Az lesz a hosszadalmasabb, de annál izgalmasabb. Na. Látjátok? Ezért szeretem a kamppisztolt. Jaj. Ez meg a Shockhammer. Kis armor. Muníció. Nagyon jó. Gránát. Gránátból soha nem lett elég. Mi volt itt? Ez az. És hát akkor menjünk. Nyissuk ki a másik zárat is. Most kérdezzétek, hogy miért vettem elő kis pisztolyt. Látjátok? Mert jelzi a kommandereket. Ott van az egyik. Ezt a katonát leszedem. És nem tudom mennyire látszik a távolba. Ott fent megy a másik kommander. Épp ott, ahol mutatok. És ha megáll, akkor headshot. Látjátok? Na, megállt. És ennyi volt. Ott van a másik. Persze ez nem commander volt. És itt a commander. Ja, csak te voltál? Oké, kulcs. Látjátok? Itt a commander. Vampire-re kell még egy kicsi. Nincs sok abból. Itt volt muníció. Bomb and shoes! Hoppá! Na azt visszaressük. Majd megmutatom miért. Ezt nem verik szét, meg szétrobban. És ott mutatja, hogy oda kell a kulcs.
Ich legte im Bett neben diesem Mädchen und... Lag. Was? Du hast im Bett gelegen, nicht gelegt. Legen, liegen, wo ist der Unterschied? Du legst Eier. Du liegst im Jajaj. Kutyi. So, da bist du! Achtung! Granate! Idióta. This air reminds me of the bog by the Johnson's farm back home. Smell of dead plants and wet wood. Mert megint a belső monológiát hallhattuk, hogy az illata az egy ilyen farmra emlékeztette őt. Na, gyorsan fel. És... itt. Achtung! Na, megmutassam, mit tud a bombensúsz. Használható így sniperként, meg használható így is. Nézzük, van-e még... ott van. És elég egy lövés, és meghalnak. Meg konkrétan belesett a vízbe. Várj, volt itt. De milyen kreatív. Kés ott a koponyájába lékelve. De lesz ennél még érdekesebb is. Ennyi volt. És nézzétek, a gránát a koponya szájába. Ez zseniális. Tehát néhol tényleg igen kreatív a Wolfenstein. Még a sisakok is koponyáknak a feje tetején, bazd meg. Kurva jó. Itt megyünk. Itt felmászunk. Bleib stehen! Veszem neked. Lehet, hogy észrevettek. Aha. Meghallották a lépteimet, gondolom. Parti lesz ebből?
Hát igen, ezt már nem tudjuk megúszni. Mind a két kommandert így az erősítést. Akkor gyorsan találjuk meg a két kommandert. Az egyik itt lesz, azt tudom. Itt van. Most már egyre kevesebb. És addig jön. Jó, nem lesz akkor a nagy parti, de nézzük, hol vannak még a köcsögök. És meg jönnek valahonnan. Ott van! Ennyi volt. Nem nagy durranás. Ez nem marmor. Fura. Bombensusz. Bocsa, szörnyen rossz kiejtésemért, német kiejtésemért, büdös életemben nem tanultam németet. Na. Ide kell a Bombensusz, de akkor ezentúl hívjuk Snipernek inkább. Éppen ezért. És az utolsó zár is ki van nyitva. Jön egy kis társaság, kis parti, és ezután jön a Wolfenstein Keep. Ott is vannak. Ezek a kamppisztolt. Imádom. A kurva anyádat! Van fogalmad, mit jelent a kamppisztol lőszer, bazd meg? 3 magyar igazság, mi? Most amik vagyunk. Fogj már meg! És most feltöltöm magamat munícióval. Már bizony már játszottam ezzel a játékkal, és pontosan tudom, hogy az elején nagy buli lesz. Nagy parti. Úgyhogy armor. Igen, sok hammer. Van itt még valami? Hát ez nem túl sok, de végül is, hát igen, srácok, ez voltak a dokkok. Legközelebb jön a Wolfenstein Keep. Remélhetőleg már azt is ki tudjuk menteni. Jövő héten újra találkozunk. Sziasztok!